Sziasztok! Eljöttem ezzel a macskás videóval. Most ébredt föl, ez a hülye lustika. Na, ő az én cicám, és nagyon szeret engem. Mindig játszik. Minden légyzel darálja, sőt, meg dongóval, még mihecskével is akar játszani. Ő egy félperzsa macska, és ezért nagyon nehéz. A kutyám volt ez. Ne, csönd! Na, és ezért nagyon nehéz ugyanis megnézni, hogy bolhás-e, de ez a macska kivételesen nem bolhás. Ez nagyon furi kis macska. Máma bevittem, és bepisilt. De én úgy imádom, ez kislány. És az egyik osztálytársamtól kaptam, és Zafu a neve, de én mindig hogy is Tündinek nevezem, mert tündér, és akkor Tündi. Kis Tündi, imádom. És kislány, ha már mondtam. És imádom ezt a macskát. Egyszerűen ez fantasztikus macska. Most a macskától eltérve képzeljétek, mi történt, tudjátok mirával. Hát a test, most is a légyel játszik, tehát akkor bicikliztünk, a testvérem kihozta a zenét, ezt a bluetooth-os hangszóróját, és akkor hallgatott zenét, és akkor van ezt a Miratán, és így akkor nem figyelt, és akkor biciklivel voltunk, nekem jött a biciklivel, és én is biciklivel voltam, és nekem jött, meg hányszor mondom el, és akkor nekem jött. Én elestem biciklivel, ő pedig beleesett a kőárokba, mert van nagyjából így, ekkora, ugye, innentől idáig, vagy kisebb kőárok, itt Madarason, és akkor abba beleesett. Biciklistől minden este beleesett abba az árokba, és itt az álla, ömlik belőle a vér, 30 cm-esre fölmen neki, mert akkora nagy lyuk lett neki, és ömlött belőle a vér, és elmentek az ügyeletre apukájával, meg a munkatársával, gondolom, az ügyeletre, és ott bevarták neki, és ilyen valamit is tettek rá, ilyen vattát, vagy mi az, ilyen izét, és attól nem tudott, nagyon nehezen nyált, meg evett, meg ivott, meg beszélt, és akkor átmentek megint az orvoshoz bajára, és tettek neki könnyebb ilyen cuccot, és akkor már tud beszélni, meg mindent tud csinálni. Cica, mit teszel? Amúgy mindig megeszi a füvet, kis hülye. Na akkor a szörnyű videóra, vagy szörnyű mondatról eltérve, nagyon muris ez a macska. Imádom. Egyszerűen ő a murisa. És itt véres is lett nekem, meg itt lett egy sebe. És tele van kék-zöld lila foltokkal a lábam. Na akkor ennyi lett volna ez a nem, ez macskás egyben rossz, ilyen undorító videó. Na akkor, sziasztok!